A farokban a helye. Még érzem az illatát. A nő. Furcsa egy teremtés. Hogyan született? Isten kurva nagy zseni lehet. A haja. A haja mindent elmond. Temetted-e valaha az arcodat egy tengernyi hajba, és kívántad-e, hogy örökké ott maradj? És az ajka. Amikor rátapad olyan, mint a hűvös bor, amit egy sivatagi utazás után kortyolgatsz. A melle. Húha! Van nagy csöcsű, van kis csöcsű. A mellbimbójuk felnyárssal, mint egy kétágú villa. A lába. Nem számít, ha olyan, mint egy karcsú görög oszlop, vagy mint egy konyhaasztal lábai. Ami közte van, az a mennyország. Megszomjaztam. Bizony, Mr. Sims. A legfontosabb szó a világon, amire érdemes odafigyelni. Nos, az a... Pina.